Sok szeretettel üdvözöllek ezen a mini webináron, amivel szeretném a szalonmunkádat bővíteni. Lifting után mikor lehet szempillát hosszabbítani? Ezt a kérdést láttam már párszor a szempillás csoportokban, és még a gyakorlattal rendelkező, akár tréner, szempilla sztálisztok is azt a tanácsot adták, hogy várd meg, amíg lenő a szempilláról a lifting, és ez akár 6-8 hét is lehet. Mikor szeretne a liftingelt szempillájú vendég szempillát hosszabbítatni? Abban az esetben, hogyha nem sikerült jól a lifting, vagy pedig nem az elvárásainak megfelelően alakult a liftingelés. Nekünk volt már rá többször is precedensünk. A prezentációban saját képeket is osztok meg, amiket mi készítettünk olyan szempillákról, amik hát túl exponált, nem jól sikerült liftingek voltak. Ez egy nehezített pálya, de előfordul olyan is, hogy egy nagyon szép eredményű liftinggel érkező vendég előzőleg hosszabbítást, mondjuk volumszempillát viselt, és úgy gondolt, hogy akkor kipróbálja a liftinget, de hát sajnos nem azt a benyomást kapta, mint amit egy volumszettel, úgyhogy szeretne visszaállni a műszempillára. Én azt mondom, hogy érdemes megvizsgálni, és megoldást keresni, kifogást. De hát nézzük is, milyen tények állnak rendelkezésünkre. Akár a rövidebb időn belül épített, vagy építünk a liftingre csoportot erősítik a pillások, vagy mondjuk azt a csoportot, aki azt mondja, hogy várd meg tényleg 2 hónap, még teljesen kicserélődik a szempilla állomány, és akkor könnyebben fogsz tudni dolgozni, mint hogy ugye a kunkori szempillákra építsél. Ebben mind a ketten megegyezünk, hogy körülbelül 48 óra az, amíg a kutikula visszazáródik a teljes körű lifting kezelés után. Miért mondom a teljes körűt? Itt most előnyt élveznek azok az emberek, akik végeztek el szempilla lifting, vagy lash filler képzést, vagy szempilla laminálást, nevezd, aminek szeretnéd. Minél több információ és tudás van a birtokodban, annál könnyebben fogsz venni ilyen akadályokat, és lesz válaszod, megoldásod hasonló problémákra. Mert az, aki ugye tud liftingelni, ő tudja, hogy milyen kémiai folyamatokat vittünk végbe a szempillában, és hogy az utóápolásnál is az anyagok milyen hatással lesznek aztán a szempilla hosszabbításra. Tehát érdemes vagy nem szabad szempillát hosszabbítani lifting kezelés után, de abban mindenki megegyezik, hogy ezt a 48 órát ezt hagyjuk, tehát semmilyen kémiai eljárást nem végzünk a szempillán, mert az építés is egyfajta kémiai eljárás, kivéve a reanimálást. Na most az, aki mestere a liftingeknek, az tudja jól, mit jelent a reanimálás, vagyis helyreállítás. Ezt abban az esetben tesszük 48 órán belül, hogyha egy sikertelen liftinget csináltunk, mert nem volt a szilikonforma jól kiválasztva, a loción 1-es, 2-est nem megfelelő ideig hagytuk rajta a szempillákon, vagy pedig túl exponált lett a szempilla liftingünk, vagyis nagyon kunkori göndör elégett végű, majd erre is mutatok képeket. Itt láthatok kétféle szempilla, az egyik egy nyitott kutikula réteggel, a másik pedig egy zárt kutikula réteggel. Te, mint szakember, ugye neked kell eldöntened, először is te döntöd el, hogy szeretnél-e egy lifting után szempillát építeni, vagy pedig megvárod, míg teljesen lenő. Én azt szoktam ajánlani, hogy érdemes kilépni a komfortzónából, és valami újat kipróbálni, meg ugye a vendég érkezik hozzád egy kéréssel, egy problémával, és
hát ki megoldást keresnek, kifogást. Ha szakember vagy, akkor tisztába vagy a helyzettel, és megfelelő mennyiségű tudás, gyakorlat és tapasztalat van a tarsolyodban, hogy egy ilyen problémát megugorjál. Én személy szerint egy 2 hetet azért ajánlok a lifting után, mert ez a 2 hét nagyjából, persze természetesen alapképzés, szempilla hosszabbító alapképzés, a növekedési fázisok, és hogy kinek milyen gyorsan nőnek a szempillája, a saját szempillája, és a bizonyos növekedési fázisokban lévő szempillák milyen gyorsan nőnek. Ugye tudjuk, hogy a anagén és a katagén szempilla növekszik, a telogén már a nyugalmi fázisban van, a katagén szempilla egy X gyorsasággal növekszik, míg az anagén 2-szer olyan gyorsan növekszik, mint a katagén. Tehát az, ami mondjuk az anagénnek 2 hét, az a katagénnek ugyanaz a mennyiség, amennyit lenő, az 2-szer annyi ideig kellene, hogy tartson. Tehát egy 2 hét már elegendő ahhoz, hogy az anagén és a katagén fázisban lévő szempilláknak ez a frissen kibújt és megnőtt, itt látható is, hosszúság, amire mi aztán illeszteni fogunk, mert ugye alapképzés, szempilla hosszabbítás megint 0,2-0,5 mm távolságra a tőtől, vagyis a bőrtől építjük a szempillát, és itt már jócskán 1 mm húztam ki, ha nem is többet. Tehát, hogy valójában ide fogunk építeni, minimum, de a mesterek ide építenek. Tehát eléggé a tőrészbe építünk. Az más kérdés, hogy mekkora tapadási felületünk lesz, mert ugye a cél az, hogy minél nagyobb kontaktzónában legyen a ragasztó a műszempilla a saját szempillával, ugye tartóság és kényelem szempontjából is. Ugye 2 hét után már van elegendő lenövésünk, ezek a szempillák nem csak, hogy genetikáknak megfelelően állnak, ugye a növekedési iránya, hogy mindenkinek Isten megteremtette, hogy hogyan is nő a saját szempillája. Nem csak ezért jó, hanem azért is, mert ezek a frissen nőtt területek. Ez a tőrész, ami nem volt vegykezelve még, rugalmas, hidratált és egészséges, és biztosak lehetünk benne, hogy a szempillaépítés, pláne hogyha tradicionális ragasztóval dolgozunk, ugye az egy polimer alapképzés megint, úgy köt meg, hogy a környezetétől elvonja, magához vonza a nedvességet, ezáltal hő termelődik, tehát a polimerizáció alatt mindig hő termelődik, és ezt kémiai égésnek nevezzük, és ez mindig ott van. És hogyha túlságosan el vannak száradva a szempillák, vagy dehidratáltak, vagy ugye roncsolódtak itt a lifting alatt, akkor előfordul, hogy vagy a külső kutikula alapképzés, megint 7-től 14 réteg lehet a kutikula, tehát nem egy réteg, hogy akkor az ott lepereg, és akkor kész, meztelen szempilla, vagy teljesen többe letörik. Előfordulhat, ha annyira roncsolt a szempilla, hogy letörik, de nagyobb a valószínűsége, hogy az egyik külső kutikula réteg ez a hő hatására lepereg, és a saját szempillával és a ragasztóval távozik a szempilla többi részéről. Ez egyébként probléma is lehet, hogyha nagyon roncsolta a saját szempillája a vendégnek, alapképzés, nem jól csinálod az előkészítését a saját szempillának, és miközben építed, vagy a legvégén átfésülöd, és akkor a legtöbb szempilla lepotyog, vagy mindés, hogy mi történik, miért nem tapadna, pont ezért. Úgyhogy itt figyelni kell ugye a hidratáltságra és a pH értékre is. A szempontok, amik alapján nekünk meg kell vizsgálnunk a szempillát, vagyis az analízis, és nagyon fontos ez is egy paripám, hogy az analízis és a konzultáció a vendéggel. Tehát a vendégnek mindig mondjuk el, a vendéget mindig tájékoztassuk arról, hogy mi fog történni, mi az adott, az alaphelyzet, mi a cél, és mit fogunk tenni annak érdekében, hogy ezt elérjük. És közöljük a vendéggel, hogy egyébként
a legtöbb társunk nem fogja ezt a szolgáltatást megcsinálni neki, ameddig le nem nő a teljes komplet lifting, viszont mi latba vetjük a szakértelmünket, és megpróbáljuk neki ugye a kívánságát teljesíteni. De ezáltal különleges leszel, és a szakértelmedről biztosítod a vendéget, aki majd ezt hírül viszi, és nem mellesleg ugye bebizonyítod a vendégnek, hogy meg a környezetednek, hogy te erre képes vagy. Nézzük az analízist, hogy milyen szempontok alapján kell megvizsgálnunk a szempillát. Az egyik a fizikai, a második a szerkezeti, a harmadik pedig a kémiai. A fizikainál mennyire göndör a szempilla, van-e illesztéshez elegendő felületem? Egy tapasztalt szakember bármekkora felületre képes illeszteni, és egyébként vannak olyan vendégek, akiknek alapból bonyolult, nehéz szempillát építeni, mert ugye a saját növekedési irányuk eléggé keszekusza, szabálytalan, vagy göndör. A szerkezetét a szempillának olyan tekintetben vizsgáljuk meg, hogy mennyire sérült, és hogy megégette. A harmadik pedig a kémiai. Itt érdemes megkérdezni a vendéget, de én egyébként mindig megkérdezem a vendégeimet, tehát folyamatosan kommunikálok velük, és megkérdezem, hogy hol járt, milyen tapasztalatai voltak, mi az, ami tetszett neki, mi az, amivel elégedett volt, mi az, amivel nem volt elégedett. Tehát, hogy kinél jár. Általában a vendégek a legtöbbször, ha csak nem lakhelyet változtatnak, legtöbbször ugye egy bizonyos lokáción belül szoktak szempillásokat választani, úgyhogy valószínűleg ismerni fogod a kolléginát, és fogod tudni, oké, jó, olyan lifting tréner, és mondjuk tegyük fel azt, hogy jól sikerült a lifting, csak hogy ő mégiscsak inkább szempillát szeretne építetni, és mondjuk a kolléginának nem volt szabad időpontja, amikor ez a vendég szerette volna, vagy nem tudom, csak liftingel a kollégina, és tudod, hogy oké, ő fillert csinál, tehát olyan ápoló anyagokkal dolgozik, amelyek megnehezítik majd a számunkra az építést, vagy hát ugye figyelembe kell venni, alaposabban kell előkészíteni, vagy mély tisztítást kell végezni a szempillán. Most pedig részletesebben nézzük, ugye a szempilla fizikai állapota, ugye a göndörség mértékét mutatja, és ugye vannak olyan vendégek, akiknek már alapból göndör a szempillájuk, itt a képen ugye látszik, hogy ő egy elrontott lifting volt, tehát ilyen például egy túlexponált lifting, amikor túlságosan göndör, látható is. Mutatok, hogy itt azért eléggé el vannak légve. És akkor azt mondanánk, hogy göndör, és azt mondanánk, hogy nem építünk rá, de hát most vagy a belső szemszögben komplet leégett a szempilla, és aztán azóta már újra nőtt, vagy pedig ide egyáltalán nem jutott el a lifting, hál' Istennek. Láthatóak benne azért egyenes szálak, hát hogy ők valószínűleg már a frissen kinőtt anagén szempillák. Itt most az alátét pont felnyomja, de necces az építés. Erre lehet, hogy még nem építenénk. Nem építenék én sem. Tehát először is megvizsgáljuk, hogy ugye a fizikai állapota megengedi-e nekünk, van-e valamekkora tapadási felületünk, mint mondjuk ugye az előző képen. Látható volt, hogy itt azért már van tapadási felület tőrészéből, tehát ide azért mehet már simán az illesztés. Pedig ugye a végén látszik, hogy eléggé krikszkrakszos lett neki is, ez is egy elrontott lifting. Ő lehet például, igen, ő egy no-go. Ezt a fajta szempillát én nem építeném. Ha a vendég beleegyező nyilatkozatot aláírja, és megmondom neki, hogy hát itt talán a szempillának a felét, ha be lehet építeni, úgyhogy nem lenne egy 100%-os szett. Úgyhogy na, itt még várnék 2 hetet. A következő a szerkezeti állapot, és itt ugye a szempilla porozitását és hidratáltságának állapotát tudjuk megvizsgálni. 3 csoportra tudjuk osztani, tehát hogy az egyik, ez az eredeti, ahogy így kinő a szőrzet,
a kis szőrtűszőből, ahol zártak a pikkelyek. Amikor egy ilyen felületre szeretnénk szempillát ragasztani, és pláne ha egy tradicionális ragasztóval dolgozunk, alapképzés megint, nehéz dolgunk lesz, valószínűleg nem lesz tartós a szempillánk, sőt, már az illesztés is nehezünkre fog esni, mert el fog csúszni, le fog fordulni a műszempilla. Alapjáraton a, az emberi test, legyen az bőr, szőr vagy bármilyen más képletünk, savas, és ez a fajta zárpikkely egy savas pH-ra utal. És a ragasztó is savas pH-val rendelkezik, és a savas pH-ja a savas pH-val nem fog optimális kötést létrehozni, nem lesz stabil. Előfordulhat, hogy a lifting kezelés után a szempilla nem ilyen szép állapotú, viszont a filler anyagokkal lehet csalni, és a kutikula közé, meg a szempillába bejuttatni, főleg az inlay filler anyagai közül, bejuttatni ezeket a jó kis vitaminokat, hidrolizált olajokat, és ezek a kutikulák közötti repedéseket is kitöltik, és egy sejmes, homogén felületet kapunk, ami ugye egészséges kinézetű, viszont ugye ezeket a savas, ez is savas filler anyag, ezektől meg kell szabadítani a szempillát, mert még nehezebb lesz a tradicionális ragasztóval történő kötés. A középső képen látható az optimális állapot, optimális a ragasztáshoz. Nem ez a legegészségesebb állapot, ugye az első kép volt az egészséges, viszont nekünk az illesztéshez, a tradicionális ragasztóval való ragasztáshoz, illesztéshez ilyen állapotra van szükségünk, ahol a kutikula enyhén fel van bolyhozva, viszont a szempilla egészséges, és hidratált. Ha ilyen állapotú a szempilla, mégis fillerrel volt kezelve, akkor ugyanúgy tartalmazza ezeket a savas hidrolizált olajokat és ápolóanyagokat, amiktől ugye mélytisztítás segítségével, amit egy micellás vízzel szoktam megcsinálni, tehát hogy alapképzés megint. Micellás vízzel megtisztítom a szempillát, ugye egy mélytisztítást fogok végbevinni, mert a micellás vízben vannak ilyen kis apró szemcsék, amelyek képesek leradírozni a felületet, és ezt leöblítem, majd utána jön egy alapos samponozás, egy lugos típusú, lugos pH-val rendelkező samponozás, és őt is jó bő vízzel leöblítem. És a mély tisztítás és hidratálás után már tudok is dolgozni problémamentesen. A harmadik csoport a nagyon száraz és porózus szempilla. Hogyha tradicionális ragasztót fogunk használni, akkor, mint mondtam, a kutikula külső rétege leéghet a termelődő hőnek következtében, és ha nagyon roncsolt a szempilla, akkor le is törik. Fontos megkérdeznünk a vendéget, milyen típusú liftingje volt neki, vagy pedig fillere, mivel kezelték a szempillát, hogy ugye elő tudjuk készíteni jól a szempillát, vagy hogy ő otthon milyen ápolóanyagokat használt még a lifting után, mert hogy ugye itt folyamatos savas pH behatás volt. Ebben az esetben ugye a konzultáció alatt, amúgy is mindig a konzultáció alatt kitöltetjük a vendéggel a beleegyező nyilatkozatot, és tájékoztatjuk a vendéget, hogyha fillerrel volt kezelve a szempillája, és még otthon is ugye más ápolóanyagokat is kent rá, akkor ez a nagyobb mennyiségű ápolóolaj, ő majd taszítani fogja a ragasztónkat, tehát előfordul, hogy nem fogunk olyan tartóságot nyújtani, mint mondjuk, hogyha egy
nem fillerrel kezelt szempillát építenénk. Tehát ajánljuk a vendégnek, hogy jöjjön egy kicsit az elején, egyszer-kétszer kicsit sűrűbben töltetni. És akkor közben mi is tudjuk csekkolni a vendéget, hogy mennyire volt tartós a munkánk, hogy jól tudtuk-e előkezelni egy ilyen savas, filleres ápolás után. Nézzük szempillának pH értékét, alapképzés megint. Ugye mi is az a pH érték? Itt a hidrogénionok és a hidroxidionok arányát jelzi. Igen, 0-tól 14-ig terjedő pH skálára tudjuk belőni a szempillát. Itt ezen a képen nagyon jól látszik, hogy ha a szempilla egy adott pH értéken belül lenne, akkor milyen állapotú lenne. A szempilla 4,5 és 5,5 alatt között, ez között található, meg pH értékét tekintve, amikor kibújik, vagyis hogy nincsen semmilyen vegyi behatás alatt. Láthatjuk, hogy milyen állapotba kerül, hogyha savasabb anyagokat, vagy pedig lugosabb anyagokat kap, és elmozdul a még savasabb, vagy semleges, slugos állapotba. Látjuk, hogy itt zártabbak lesznek a kutikulák, míg a lugosabb és semleges állapotban nyitottabbak lesznek a kutikulák. Most mondhatjátok nekem, oké, Dius, de én ezt most honnan látom? Onnan látjátok, hogy visszaveri-e a fényt, mert hogyha egy semmes felületről van szó, aminek nincsenek bordázottságai, ő fényes lesz. Míg az, aminek a felülete porózus, ő mat lesz. Láthatjuk, hogy eredeti állapotában zártak a kutikulák, és ebben az állapotban ugyan ragasztó nehezen tud bele folyni, vagyis kevésbé tapad, és mondhatjuk azt, hogy lecsúszik a szempilláról. Nem lesz elég erős a kötésünk, nem mindenhol fog tudni megtapadni az a szempilla. Nem lesz olyan tartós a munkánk. A stabil és tartós illesztés eléréséhez lugos anyaggal kell kezelni a szempillát, és ha nem is kerül majd lugos tartományba, de kevésbé lesz savas, vagy mondjuk egy semleges állapotot tudunk elérni. Már is megteremtettük az állapotot a ragasztónak. A következő szlájd pedig a pH értékekkel foglalkozik. Ugye a bal oldalon látható a liftinghez használt anyagok pH értéke, ő már itt az Inline-nek a legújabb vegán formulája, ami kevésbé drasztikus. Az előző generáció ő egy kicsit erőteljesebb volt, és itt látható, hogy az ápolóanyagok, a 3-as, 4-es lépésű az, aki savas tartományba tartozik, és meg kell néznünk, hogy a szempilla hosszabbításhoz milyen likvideket használunk. A ragasztó 4 és 5 pH érték között van, tehát savas, ugye polimer, tehát nedvességre köt, és a lúgos közeg az, ami hatékonyan beindítja ezt a folyamatot. A legtöbb szempilla sampon 6 és 7 pH között mozog, a tiszta víz 7 pH. A kedvenc samponom az LC sampon, neki 8,5 pont a pH értéke, tehát vele tényleg egy lugosabb mosást tudunk elérni, tehát ajánlom, ez egy bomba ez a sampon. És miután leöblítettük, ez megváltoztatta a szempillának a pH értékét, tehát egy ilyen LC sampon, mosás és öblítés, vízzel való öblítés után egy 7-es, vagyis semleges pH értékű szempillát fogunk kapni. A mélyen savas pH értékkel rendelkező szempillát, hogyha nem tudtuk eléggé
semleges vagy lukos irányba elmozdítani, akkor ajánlom a Perfect Time Magic kutikula nyitó alkoholmentes, enyhén lugos pH-val rendelkező előkezelőjét, ami megint egy csodaszer. És ha extra hidratálásra van szükségünk, akkor a Perfectájnak a C-vitaminnal felturbózott szuperbonderét is rávihetjük a saját szempillára. Nekem egyébként segített, van olyan vendégem, akinek vastagszálú a saját szempillája, viszont nagyon száraz. És mielőtt elkezdenék dolgozni, lekenem a szuperbonderrel a saját szempillát, vagyis ugye általában azokat a területeket kezeljük még ilyen plusz likvidekkel, ahova illeszteni szeretnénk. Tehát nem a komplett szempillát fogjuk lekenni. Mosni, samponos mosással a komplett szempillát mossuk, azaz süt még a bőrt is. Viszont ezeket a segítő likvideket, ezeket csak oda teszem, tényleg oda fél 1 mm a tőtől, tő és az 1 mm közé oda dörzsölök, mert ugye ott szeretnék majd ragasztani. Ragasztó típusa. Kétféle ragasztót különböztetünk meg, az egyik a tradicionális ragasztó, a másik pedig az UV-ra kötő ragasztó. Hogyha lifting után dolgozunk, az UV-ra kötő ragasztóval könnyebb a helyzetünk, mert ugye nem kell félnünk attól, hogy letörik a szempilla, vagyis minimálisabb hőt termel, mint mondjuk ugye a tradicionális ragasztó. Nincsen szükségem arra, hogy a szempillának a pH értékét optimizálja, és az sem probléma, hogyha a kutikula nincsen felbolyhozva. Míg ugye a tradicionális ragasztónál ezekre mindre figyelni kell. Tehát azt is meg kell nézned, hogy milyen ragasztóval fogsz dolgozni, mert ha mondjuk UV-val fogsz dolgozni, akkor mondhatod a 2 héttel ezelőtt liftingelt szempillájú embernek, hogy kicsi a valószínűsége, hogy a saját szempilláit még jobban fogod sérteni, vagy a tartósággal problémák lennének, tehát hogy egy stabil és hosszantartó tartóságot fogsz tudni biztosítani a vendégnek. Hogyha elvállalod a vendéget, annak ellenére, hogy ugye 2 hete volt neki liftingje, vagy kicsit több, mi az, amit profitálhatsz belőle? Hát ez egy challenge lesz számodra. Ugyanilyenek a versenyek is, amikor nagyon precízen odafigyelsz minden egyes mozzanatra, és megpróbálsz tökéletes munkát létrehozni. Itt ugye hátrányból indulsz, tehát egy hozott anyagból kell létrehoznod ezt a mesterművet, és kilépve a komfort zónádból, volum, képzés, szabályait erőteljesen begyakorolva még jobb szakember lehetsz. Ez a kép most direkt nem saját munkát tettem ki, mert már néhány tanuló átszaladt a kezem között, és vannak mentoráltjaim, meg a kolléganőm, aki ugye nálam tanult. Ez a munka a kolléganőm munkája. Körülbelül fél éves tapasztalata volt a lánynak, és a 2 munka között 2 hét telt el. És egy liftingelt szempilla. Jött a vendég, liftingelt szempillával, és igazi challenge volt. A nehezített pálya előtt a baloldali képet készítette, mármint a munkáról a kép látható, a jobb oldali pedig a lifting után. Amikor van egy nehezebb feladatod, és sikerül elkészítened, itt a 2 kép, mind a 2 normál típusú szempillára épült. Egyik sem liftingre. De úgy begyakorolta a volumépítés szabályait, és a gyakorlatba befektette, hogy 2 hét különbséggel a 2 munka ég és föld. Mind a 2 az ő munkája. Mit profitálsz, ha elvállalod a vendéget? Egy az, hogyha sikerrel jársz, emeli az önbizalmadat, magabiztosabb leszel. A magabiztosságot tudod kamatoztatni, felértékelődik a szaktudásod. Vendégbizalmának kiépítése.
ugye képes vagy a kívánságát teljesíteni, és ez a fajta pozitív hírnév új vendégeket fog hozni számodra, hiszen majd mindenkinek el fogja újságolni, hogy egyébként milyen nehéz volt ezt a szempillaépítést megcsinálni, de te neked sikerült, és hogy egyébként ő milyen elégedett. És hogy te milyen ügyes voltál, és hogy ugye sokan, lehet, hogy már három másik szempillás elküldte. És mondta, hogy nem, növeszd meg. De ő nem adta fel. És talált egy szakembert, aki kivitelezte a számára. Te leszel az a stylist, akinek a legnagyobb a szakértelme a környéken. A legjobb, és mint ilyen mindenki az ő vendége szeretne lenni. Itt egy kusza szempillát modelleztem nektek, és látható, hogy a különböző növekedési irányok, látható, hogy mekkora kontakt területünk lesz majd az illesztéshez. Az egyik pici, a másik meg nagy. Ugye volumépítés szabályai ahhoz, hogy egy szép, esztétikus szeptet tudjál létrehozni, a műszempilláknak 90 fokban kell a bőrhöz helyezkedniük, és egymáshoz párhuzamosan. Hogy is néz ez ki a gyakorlatban? Itt látható, hogy párhuzamosak egymáshoz képest, és 90 fokban állnak a szempilla tincsek. Látható, mely saját szempillához mekkora kontaktfelület jutott, és ha bár a bal oldalinál kisebb az a rész, ahol illeszteni tudtam, de ennek ellenére a szettem szép lett. Tehát nincsen akkora tapadási felületem, de szabályos lett az épített szempilla. És ezt hozd össze sorokban úgy, hogy a szintezésre is figyelsz. Ez a vendég saját maga készítette a liftingét. Párszor megvette ezt a kis szettet, amit itt nálunk mindenhol ajánlanak, mert hogy nem tudom én 50 euróért megkap mindent, persze csak a szimmetrikus, nálunk úgy hívjuk, hogy working pets, felhőformájú sablon, aminek egyébként a keresztmetszete flat, lapos, ami nem mindenkinek jó, és magának liftingelte, mert hogy ebből az 50 euróból nem tudom én, mit tudom én, négyszer, ötször tudod magadnak megliftingelni, úgyhogy igazándiból 10 euróra jön ki. Nálunk meg ugye alsó hangon 50 eurótól kezdődik a lifting, hogy felső-alsó, mi csinálunk ugye alsó liftinget is, festéssel is, alsó-felső lifting festés, sőt, nekünk vannak olyan szempilla építésre vendégeink, akiknek ugye szűke a saját szempillájuk, és akkor rendesen épített szempillát kapnak a felső pillasorra, és akkor az alsó pillasort pedig befestjük nekik, sötét barnára vagy feketére, hogy ne legyen olyan nagy a különbség. És akkor ezért is felszámolunk, ugye, szolgáltatási díjat. Úgyhogy lehet ilyen egyedi dolgokat a vendégeknek anbieten, kínálni. Szóval a vendég, hát állítása szerint ez már majdnem 4 hetes lifting. Nem mondom, hogy hazudott, de nem biztos, hogy az igazat mondta. Vagy rosszul emlékezik, biztos, nem tudom én, valamilyen mentális felejtő betegségben szenved. Itt szarrá égette magának a szempillát, mint látható, ennél nem is tudom szépíteni, ezt ő magának csinálta, és hát szeretett volna mindenféleképpen műszempillát viselni, és itt látható a végeredmény. Tehát talált akkora tapadási felületet. Úgyhogy a volum szabályainak megfelelően Kardashian jellegű wispy szempillát kapott, ez egy kicsit leplezi ezt a rendezetlenséget, amit a liftinges szempillákkal alapjáraton fennállt. Azokat a végeket, amik nagyon hullámosak voltak, például itt, itt, meg itt, és
igen, ezt a kis törést, őket lecsíptük a végét, hogy ne legyen csúnya. Tehát itt látható, hogy igen, csak az egyenes saját szálakat hagytuk meg. Úgyhogy ez volt a challenge, és szerintem nagyon jól megugrotta. Na most ő lesz az a vendég, aki valószínűleg mindig mellette marad, és áldja keze munkáját, és követni fogja, ha a világ végére költözik is, és tök jó prezentáció, tehát, hogy ebből még ugye posztot is lehet gyártani. És hát a vendég, mint ingyenes hirdetőtáblánk glosszál itt a városban, és majd mindenkinek elmondja, hogy mennyire jó szakemberek vagyunk. Köszönöm szépen a figyelmet, remélem, hogy tudtam egy-két új információval szolgálni a számodra. Legyetek bátrak, és lépjetek ki a komfortzónátokból. Ne adjátok fel, próbáljátok meg minél több technikát és anyagot. Aztán össze tudjátok gyűjteni a tapasztalataitokat, és magabiztosabbak legyetek, hogy elérjétek a mesterszintet. Tehát ahhoz, hogy valaki tényleg mesterré váljon, vizsgákon kell részt vennie, és ezeket a vizsgákat sikeresen végre kell hajtania. Ez az állapot, amit itt láttok, ez itt bizony egy vizsgamunka volt. És csillagos ötössel végzett a lány. Tehát gratulálok neki, nagyon büszke vagyok rá. Tehát direkt tanuló munkát mutattam, mert egy mesternek nincsen nagyobb büszkeség, mint amikor a tanítványa felér hozzá, vagy akár túlszárnyalja őt. Sok sikert kívánok nektek, és rengeteg vendéget. Köszönöm, hogy velem tartottál. Szia!